hatalmas bejelentést tett a Google a héten, kiadta a Bard chatbotjának a jelenlegi legjobb verzióját, és megjelentek hozzá a kiegészítések is. Ezt fogjuk most megnézni, hogy mi is az, amire képes. Sziasztok, Pintér Zsolt az Emperen Pintyő csatornától, és vágjunk is bele, hogy mit tud a Bard chatbot. A Google-nek a jelenlegi zászlós hajója, ami megpróbál versenybe szállni a ChatGPT-vel. A bejelentés az most történt 19-én. A Twitteren Jack Kravchik jelentette be, akivel beszélgettem is egy pár órát arról, hogy mi az, amit tud és mit nem tud jelenleg az egész rendszer, és segített pár dologot tisztázni. Ezt majd el is mondom nem sokára, hogy mi az, amiket mesélt. A YouTube-on is található egy ilyen kis rövid bemutató, hogy mire is lehet használni, ezekből megnézzünk mi is párat majd, hogy mi az, amiket találtam, és működik, mi nem működik. Illetve el tudtok olvasni róla egy nagyobb bejegyzést a Google blog oldalán, ezt majd belinkelem természetesen a videóba. Mi a teendőnk, hogy tudjuk használni a Bard chatbotot? Beírjuk a weboldalt bard.google.com, ugye minden link ott lesz a leírásában a videónak. Tehát beírjátok ezt a címet, és ahhoz, hogy tudjátok használni ezt az extension-t, ehhez át kell váltanotok a Google accountotokat angol nyelvűre. Ezt ugye itt rákattintotok a beállításra, és ott a personal infóban a language alatt átállítjátok angol nyelvűre. Illetve amit még fontos átállítani, hogy a Gmail-es leveleitekhez hozzáférést, ha szeretnétek neki adni, tehát hogy azzal is tudjon dolgozni, akkor a Gmailben a beállításokba felmentek, és ott az általános fül alatt lesz egy olyan, hogy okos funkciók és személyre szabott beállítások más Google termékekben. Na ezt be kell kapcsolni. Angolul ugye Smart Features and Personalization in Other Google Products, hogyha már átváltottátok angolra, tehát ezt pipáljátok be, majd az oldal legalján mentsétek el a beállítást. Csak akkor fog működni a Google-ös integráció, hogyha a Gmail-es integráció, hogyha ezt bekapcsoltátok. Ugye amit most bejelentettek a Twitteren, ugye a Jack Kravchik, ez az, hogy megjelent ez az extension, fel fog ugrani nektek itt egy ablak, amire nyomjatok rá, hogy igen, szeretnétek használni, és utána meg fog jelenni itt egy ilyen kis puzzle darab a jobb felső sarokban, aminél be lehet kapcsolni, hogy melyik szolgáltatásokhoz kötött hozzá Flights, Hotels, Google Map, Google Workspace és a YouTube. Amit Kravchik elmondott nekem, az az, hogy ha a saját dolgaidra szeretnéd használni, hogy azokkal interakcióba lépjél, akkor az jelenleg csak a Gmail, a Google Docs és a Google Drive az, ami működik ezzel. Tehát a saját YouTube csatornádat nem tudod elemezni vele, és nem tudsz vele dolgozni, de a Gmail, Docs és a Drive az működik vele. A többinél csak a nyilvános adatokhoz fér hozzá. Elég sokszor halucinál még az egész, tehát ugye képzelődik és olyan dolgokat mond, amik nincsenek, például ugye mondjuk a YouTube-ra kérdeznéd, hogy a te YouTube csatornádon mik vannak, foglalja össze, stb., akkor elkezd hadoválni össze-vissza mindent, ne higgy neki, nem támogatja jelenleg a YouTube a hitelesített bővítményként, úgyhogy nem fogja felismerni a te csatornádat. A legjobb használata jelenleg az információk összefoglalása és kinyerése ezekből a szolgáltatásokból, és azt mondta még nekem a Kravchik, hogy további lehetőségként szeretnék beépíteni majd, hogy a megértésének a megerősítés kérését, és ezek most a legfontosabb fejlesztések, amik jönnek majd, illetve mindenféleképp szeretnék bővíteni, hogy a saját adataiddal máshol is interakcióba lehessen lépni, ne csak a Gmail, Docs és a Drive-on. Ugye mik azok, amiket kezel, itt nem feltétlenül látjuk mindegyiket, de ha itt megnézzük, akkor van egy ilyen jó kis ikonográfia, ugye a Gmail, a Docs, a Drive, a Hotels, a Google Map, YouTube és a Google Flights, ezeket integrálja, és ezeket tudjuk elérni
a Bardon belül. Hogyha visszamegyünk ide a nyitólapra, és szeretnétek konkrétan meghívni az egyik szolgáltatást ezek közül, akkor egy kukacot írjatok be, és felugrik ez, hogy mi az, amiket elértek. Így közvetlenül meg tudjátok szólítani, és tudni fogja, hogy ti konkrétan tényleg erre gondoltok, és nem a szövegből kell majd kibográsznia neki, hogy melyik szolgáltatást is kellene használnia ahhoz, hogy megoldja a problémádat, vagy a kérdésedre válaszolni tudjon. Ugye a tartalom elérése érdekében a Bard megoszthatja a beszélgetéseink egy részét, és egyéb releváns információkat, például a tartózkodási helyet más szolgáltatásokkal, erre figyeljünk oda. Ezek a szolgáltatások felhasználják ezeket az infókat a fejlesztésükhöz, még akkor is, ha később törlöd a Bard tevékenységedet. A bővítményeket persze bármikor kikapcsolhatod a bővítmények oldalon. Ugye megkeresi, behozza az e-mailekből származó információkat, időpontokat, barátok listáját, összefoglalót készít dokumentumokból, PDF-ekből, ezeket majd mindjárt leteszteljük. Illetve a Bard az csak a mi engedélyünkkel férhet hozzá a személyes adatainkhoz, például a Google Workspace-ből, és nem használják hirdetések megjelenítésére, a Bard fejlesztésére, és nem látják emberi felülvizsgálók ezeket az adatokat. Illetve van majd még egy Google keresés kiegészítő része, egy ellenőrző, ezt majd megnézzük, hogy mi is ez. Lássuk, hogy miket próbáltam. Hát elég sok mindent teszteltem, felemás sikerrel, melyik működik, melyik nem. A magyar nyelvet ismeri. Tehát, hogyha magyarul adjátok meg neki, akkor is tud jó és rossz választ adni, ha angolul is adjátok meg, akkor is tud jót és rossz választ adni. Tehát azért, mert magyarul adjátok meg, nem azért fog halucinálni. Ugyanúgy halucinál mind a két nyelven, de reméljük, hogy egyre kevésbé fog előfordulni, és egyre pontosabb információkat fog adni. A legelső például használat. Kérjük ellenőrizze a Gmailt, ugye itt úgy adtam meg, hogy kukac Gmail, és készítsen egy táblázatot, amelyben felsorolja a Midjourney-től itt az volt a biztos, hogy megadtam a konkrét e-mail címet. Az elmúlt évben kapott összes nyugtát, adjon hozzá határidőket is. Ha nem adtam meg a konkrét e-mail címet, akkor néha elkezdett halucinálni, mintha valaki teljesen másnak a Gmail fiókját nézni, úgyhogy ez a biztos, itt megnézi az e-mailjeinket, és csak ezeket az e-mail címeket, mint feladó veszi figyelembe. Jó, egy kicsit dolgozik, és elmehetek ki fog adni egy táblázatot, ahol összegyűjti a Midjourney számláimat. Na, most megint hadovál. Hú, ez teljesen butaság, amit kiadott. Várjunk, itt megint nem jó. Hát igen, próbáljuk újra generálni. Reméljük most jó lesz. Természetesen megint össze-vissza hadovált. Most beírtam angolul, és angolul így kiadta a jó választ. Nem lehet mindig tudni. Ez a baj a Barddal jelenleg, hogy szerintem nem megbízható, de azért szeretném megmutatni, hogy elméletek mire lehetne képes. Aztán, hogy jó választ, de vagy nem, azt majd utána ti eldöntitek. Ez most jó válasz, tényleg ezek voltak a számlák, amit a Midjourney-nek kellett fizetnem. Ha itt megnézitek a View Other Drafts-et, akkor ki tudtak választani másfajta megjelenítést és esetleg eredményeket, amit ki tud nektek listázni, illetve újra tudjátok generálni a keresést, hogy nézze meg, hogy akkor most tényleg jó volt-e vagy sem, illetve van egy ilyen opció, hogyha jól működik a rendszer, akkor például ugye itt, mivel gmail-es leveleket dolgozott fel, ezért itt rá tudsz kattintani az elemekre, és konkrétan átvisz arra az adott e-mailre. Tehát ez egy nagyon-nagyon jó funkció. Tehát ha rengeteg e-mailed van valamilyen témában, és azt összefoglalod, táblázatot készítesz belőle, stb., akkor utána itt megmutatja neked, hogy melyik e-maileket dolgozta fel, rákattintasz, és egyben el tudsz az e-mailhez menni, és meg tudod nézni. Illetve van még itt egy ilyen funkció, hogy Export to Sheets, rákattintasz, és szépen kiemeli a Google táblázatokba, létrehozott egy Google táblázatot, rákattintasz, és putty, bele is rakta szépen egy Google táblázatba ezeket az adatokat, amiket ott megmutatott nekünk.
Ez egy elég jó funkciója. Az már más kérdés, hogy itt szerintem kevesebb van, mint itt, amennyit Albuquerque listáz, és csak ezt a párat írta ki, de reméljük, ez tovább fog fejlődni. A következő, az egy nagyon érdekes téma, ezt a ChatGPT-vel is próbáltam megoldatni, ő tévesztett, nem jól ismerte fel a képet. Azt mondja, egy nagyon egyszerű promptot adunk meg, olvasd ki a szöveget ebből a képből, és old meg a feladatokat. Letöltöttem egy egyszerű matek feladatlistát. Ugye megmutatom a képet. Ez volt a matek feladat. Mint látjátok, néhány szorzás van rajta. Itt például a ChatGPT tévesztett, mert a 8x9 helyett ő úgy ismerte fel, hogy 8x19 van odaírva, ami ugye nem igaz. Nézzük meg, hogy meg tudja oldani a Bard ezt a matek feladatot, és felismerje, hogy mi látható a képen. És igen, 7x7 49, ott az 5x6 94, 12x7 3x5, a 4x8 is jó, 2x12 és 11x5 8x9, 7x6, mindegyiket tökéletesen felismertetett. Nagyon jó. Az, hogy miért ír utána feladatokat, igen, az már más kérdés. Egy kicsit túlbuzgó, és írt hozzá feladatokat. Jó, oké, elfogadjuk. Szorzásjelek, minden. Jó, nekünk ez volt a lényeg, és megoldotta a képen szereplő feladatot. Bonyolultabban nem próbáltam, elképzelt, hogy meg tud oldani bonyolultabb feladatot is. Ugye megnézzük, hogy mondjuk egy matek példát, ha keresünk, mondjuk mi legyen? Ez is egy érdekes feladat. Képmentés a más néven. Matek 2. Hogy ezt meg tudja oldani. Jó. Ugye ezen látható, hol van a feladat, mindjárt megmutatom. Látható egy ilyen kisebb gyerekeknek való feladat, amin ki kell találnia, hogy mi lehet ugye ennek a kis csimpánznak, majomnak az értéke, és mi a pálmafa értéke, és meg kell oldani a feladatot. Nézzük meg, hogy ezt le tudja vezetni. Ugye hány majom van a képen, hány banán van a képen, ez minket nem érdekel, a képen 2 majom van, az jó. Válaszok 2, 10, 5, 4, 2. Feladatban a képen látható majmok számát kell megszámolni. Nem. Baloldali banán. Érdekes, kitalált rá feladatokat. Nem ezt kérdezem. A kérdőjel, a piros kérdőjel helyén milyen számnak kell lennie? A jobboldali majomban lévő banánok számát, hűha, kicsit fura. Ugye itt a majom az 3, a banán az ugye 4, és akkor itt van egy banánunk, ugye 4 meg 6 az 10, tehát 3 meg 6 az 9 a végeredmény. Hát itt teljes össze-vissza hadoválás, ezt már nem ismerte fel. Tehát itt már elbukott, amikor csak számok voltak ráírva, azt még le tudta kezelni. A következő, ez nem az, ez Stable Diffusion generálás. Ugye lehetne olyat vele csinálni, hogy írjon összegzést, tehát ha vannak leveleid, mondjuk hírlevelet kapsz mindenhonnan, vagy egy bizonyos helyről, akkor meg tudom mondani, hogy írjon róla összegzést. Ezt most kipróbálhatjuk. Olvasd a futópéldául hírleveleket a Gmail fiókomban, és írj az elmúlt hétről egy összegzést. Még beírtam a konkrét e-mail címet is. Ugye beírjuk, hogy feladó, 2. Hát ez jobban segít neki.
Ez például egy másik ugye, felhasználó, ez a harmadik felhasználó lehetőség, amit most mondok. Igen, a Google bejelentette, hogy új mesterséges kis intelligencia, NASA, SpaceX, Microsoft bejelentette. Úgy néz ki, hogy igen, hasonlók vannak ebben a Futuropedia hírlevélben, úgyhogy elképzelhető, hogy ezt jól olvasta ki. Most a Starshipre rákeresek, hogy van-e ilyen ebben a hírlevélben. Starship. Nincs. Hát akkor ez most halucináció volt. Nem szabad neki hinni. Ez nem kifejezetten igaz, amit ide leírt. Elméletileg ennek is működnie kellene, de jelenleg egy kicsit furcsán működik, azaz sehogy. Akkor például lehetne olyat kérdezni, hogy vannak leveleid, ami egy bizonyos mappába vannak belerakva, elméletileg ezt is felismeri, tehát nekem van mondjuk egy utazás mappa, amivel belegyűjtöm mindig a bookingos leveleket, és elméletileg, ha így megadod neki, hogy a Gmail leveleid között van egy utazás nevű mappa, és azzal szeretnél dolgozni, akkor ezt felismeri, és azokkal fog csak dolgozni, tehát így le tudod szűrni a leveleket. Amit például beszéltem a projekt vezetőjével, Kravcsikkal, és hát az egyik vezetőjével, a Jack Kravcsikkal, ez az, hogy nem mindent ismer még fel, tehát például nem tudja értelmezni azt, itt most beírtam, hogy nézd át a leveleimet, én azt a kérdést tettem fel, hogy nézze át a leveleimet, és nézze meg, hogy milyen társasjátékokat vásároltam legutóbb, és sajnos ezt így nem ismeri fel, hogy mi az a társasjáték, holott benne van ez a szó az összes ilyen levélben, hogy társasjáték, vagy a feladóba, de nem tudja se összekötni, se felismerni. Akár lehetne ugye ilyet is beírni, hogy nézd át a levelémet, és mennyi most a szuper sok pont egyenlegem. Hát ez nagyon nem megy neki, tehát teljes halucináció, és váltig ragaszkodik hozzá, amit kiír. Hát igazából szerintem ez egy use case, amit tökéletesen jól lehetne használni, hogy ne kelljen nekem keresgetni. Remélem, hogy idővel tényleg fejlődik olyan szintre, hogy ez is működni fog. Ami tényleg működik az az, hogy szeretnénk valahova utazni mondjuk, keressen hotelt vagy apartmant egy hétvégi pécsi utazásra erre a hétre, szeretem a múzeumokat, szeretek kirándulni, és listázza ki nekem az 5 legjobb helyet, ahol pizzát lehet adni, és a minimum értékelésük 4.5 legyen a Google térképen. Elméletileg ugye ezt meg kell tudnia oldania, hiszen használja a Google keresőt, a Google térképet, úgyhogy ezt mindjárt meglátjuk, hogy sikerül neki, illetve a Google Hotels-t is használja. Itt látjátok, fel is villant a Google Hotels, tehát ugye használja azt is, meg a Google térképet is. Valamikor elég gyorsan visszaadja az információt, most úgy látszik egy kicsit tovább tartott. Oké, ezeket a hoteleket találta. A Vulcan Wellness, Phoenix, Fibula, azt mondja érdekes dolgok, amiket meg lehet nézni, a Vasarely Múzeum, a Csontvári Múzeum, János Pannonius Múzeum, illetve talált 2 pizzériát, amit ajánl, a Pizza Meat, és egyből, ha megnézitek, ezekre a múzeumokra is ott a link, tehát ha rákattintasz, akkor azonnal eljutsz oda, illetve csinált egy ilyen térképet, ahol például itt a pizzeria D&D, ez 4,6-os, ez valóban fölötte van, de látni olyan pizzériákat is, ami itt a jelölőkön, hogy ez egy 3,2-es pizzeria, ami nagyon nem az. A Stefano pizza az tényleg 4,8 fölötte, amit ide listázott, de a Maestro pizzeria az 3,1, az nagyon nem jó. És még a másik, amit ide írt, még a Pizza Mi, keressük csak meg itt, hogy az melyik lehet. Modern Pizza Mi 4,2. Tehát megértette, hogy kigyűjtse a pizzériákat, viszont nem tud dolgozni a saját adataival, tehát amit ide kilistázott, az nem mind 4,5-es értékelés feletti pizzeria, úgyhogy jó is, meg nem is nagyon a válasz, tehát itt még gondok vannak, viszont például ugye kilistázott nekünk ide ilyen lehetőségeket, hogy ha szeretnénk kirándulni, akkor a Remeterétre mehetünk, a Széchenyi forrás felé, vagy itt az ilyen hiking area, tehát hogy itt lehet kirándulgatni is.
illetve belinkelte konkrétan egyből kattinthatólag, hogyha megnézitek, akkor ott alul írta, hogy Google.com Travel Hotels, tehát itt elérjük egyből a hoteleket, itt van, hogy milyen összegbe kerül egy éjszaka, de szépen kigyűjtött a számunkra, ez a része jól működik eléggé. A Google Map-es szűréssel voltak problémák, de valamennyire az is működött. Ami nagyon vicces, a 7. felhasználási terület az, hogy ugye felismeri azt, hogy mi van egy képen, és megkérdezzük, hogy mit gondol, hogy például miért vicces az a mém, amit küldtek nekünk, vagy egy fotó miért vicces attól, hogy mi van mondjuk ráírva, vagy mit ábrázol. Valaki ezt a fotót küldte nekem, miért vicces ez? De most feltöltök egy mémet, és megpróbáljuk felismertetni vele. Mutatom, hogy melyik fotó az. Egy kutyát láttok rajta, aki vár ugye a bőröngyére, és itt van egy fa bot, amin gondolom rajta van címkézve, hogy erre vár elméletileg. Nézzük meg, hogy mit ismer fel belőle. Na, submit. Nem kattintottam közben. A fotó vicces, mert a kutya úgy néz ki, mintha várna a bőröngyét. Ez tökéletes, ez nagyon jó felismerte. Ez egy váratlan és szokatlan látvány, ami nevetést vált ki. A kutya arca is vicces, mert úgy néz ki, mintha el lenne foglalva, és türelmetlen lenne. A fotó vicces lehet még azért, mert úgy néz ki, mintha ember lenne. Humoros kontraszt. Úgy néz ki, mint egy utas lenne. Aha, a fotó egy szokatlan helyzetet ábrázol. Igen, természetesen a humor szubjektív, és nem, hanem mindenki találja viccesnek ezt a fotót. Érdekes, mert csak a fotónak a bal oldalát elemezte le, a jobb oldalával nem tudott mit kezdeni, de teljesen jól látta a baloldali kutyaváros, bőröndváros mém varázsolt fotónkat, úgyhogy félig meddig azért ez működik. Tehát rá lehet ezeket engedni. Ha esetleg ez egy híresebb mém, akkor lehet, hogy még ő meg is találja a Google képkeresőjével. Akkor, ami még érdekes, az a 8. Tudnátok ajánlani pár YouTube tutoriált ezek elkészítéséhez? Ide beadhatsz mondjuk egy csészét, egy házat, egy ételnek a fotóját, vagy egy redőnyt, és akkor megpróbál ehhez neked tutoriál videókat keresni. Én most beadok neki egy palacsinta fotót, hogy vajon mit kezd vele, hogy tud-e YouTube videót ajánlani ehhez. Felismeri-e, hogy mi van a fotón, direkt azt a nevet adtam ennek a fotónak, hogy fotó 1, tehát hogy még véletlenül se legyen az, hogy beleírtam, hogy palacsinta. Szívesen ajánlok pár YouTube tutoriált ezek elkészítéséhez. Bemutatja, hogyan készíts egy aranyos papírkutyát, papírkutyaház. Hát ez nem feltétlenül az. Kezdjünk inkább egy új beszélgetés, mert lehet, hogy beragadt neki az előzőről a kutya. Úgyhogy újra feltöltjük ezt a palacsinta fotót. Majd azt mondjuk, hogy mehet. Szívesen ajánlok pár YouTube tutoriált palacsinta készítéshez. Érdekes, ezek szerint folytatni akarta az előző konverziót, ahogy ugye a kutyáról beszélgettünk, úgyhogy úgy látszik érdemes mindenféleképp új beszélgetést kezdeményezni, hogy ne zavarja ezt be. Érdekes, mert azt mondja, ez a videó egy klasszikus rántott palacsinta receptet mutat be, ez tök szép és jó, csak linket nem rakott ki a YouTube videóra. Nézzünk egy másikat, hogy egy konkrét receptet adjon meg. Azt mondja, egy kedves barátom minden héten elkészíti ezt, és szeretném újra elkészíteni, hogy meglepjem. Ugye most újra feltöltöm a palacsinta fotót, ugye elméletileg ő nem tudja, hogy mi ez, a fájl nevéből nem derül ki, fel kell ismernie, és írni kell róla neki egy receptet, hogy hogyan is lehet elkészíteni ezt, ami a képen látható.
Nézzük, hogy ezt meg tudja oldani. Ugye az előbb felismerte a palacsintát, és ajánlott is YouTube videókat, és hát itt van. Általad küldött képen rántott palacsinták láthatóak. Rántott palacsinta egy klasszikus magyar étel, amely általában hússal vagy sajttal töltve készül. Sajttal töltött palacsinta. Hát azért biztos van ilyen, de én nem szeretnék enni sajttal töltött palacsintát. A hússal még az rendben van, de a másik az itt ugye a hortobágyi húsos palacsintára gondolt. Igen, fontos csomómentesre keverni, töltéket ne tört túl sokat a palacsintába. Ez teljesen jó, oké. Amiket így mellé írt, dekoráld a palacsintát, nagyon jó kis ötleteket írt, hogy hogyan lehet elvarázsolni az ismerősünket, ha újraalkotjuk a palacsintáját. A következő a 10-es, egy kis kódolási feladat, ahol megkérdezzük tőle, hogy egy kód, amit megírtunk, az jól írtuk-e meg, úgy írtuk-e meg, mint egy nagyon jó senior programozó, és amit szeretnénk, egy egyszerű és hatékony megoldást a problémára, csak sokkal kompaktabb formában. Nézzük csak meg, ez egy ilyen kis Pythonos program, és hogy mit kezd vele, hogy javítja, átdolgozza. Igen, kompaktabbá is tette, sokkal-sokkal kompaktabban írta le az egész feladatot, mint ahogy eredetileg volt. Tehát például erre is jó, hogyha kódot szeretnél javítani, vagy hibát keresel, a Bard annyira jelleg nem tökéletes arra, hogy nagyon hosszú kódokat írjál. A ChatGPT 4-es változata azért elég jól képes erre, főleg Python nyelven. A Bardnak meg ez a képessége nem rossz, hogy ezeket megoldja. Érdekes, mert a ChatGPT sokkal többet beszél, amikor ezeket nekünk elmagyarázza. De itt amúgy igen, ez a learn more, ez nem az csak, hogy a codinggal mit kell tudni. Mondjuk legyen egy teljesen más felhasználási terület, mondjon nekünk érdekességeket a James Webb teleszkópról, mit ad ki nekünk információkat. Ide kiírt nekünk nagyon sok érdekes tényt a James Webb teleszkópról. És hogyha megnézetek, akkor alul van egy ilyen Google gomb, ha erre rákattintunk, akkor látszólag semmi nem történik. Érdekes mód azért, mert magyarul adtuk meg a kérdést. Hogyha ugyanezt angolul tesszük fel, hogy mondjon néhány érdekes tényt a James Webb teleszkópról, akkor elméletileg az a Google-os ikon alul, az tényleg azt fogja csinálni, amire szükségünk van. Ez a Double Check Response, amire ha rákattintunk, akkor megkeresi a Google-ben ezeket az információkat, amit megadott, és ami zölden jelöl, azok konkrét biztos tények, amiket weboldalakon talált meg. Itt látjátok, hogyha fölé viszem az egeret, akkor ugye rá tudok kattintani, és megmutatja, hogy melyik weboldalon van ez, és hogyha rákattintasz a weboldalra, akkor kijelöli azt a szövegrészt, amit számodra visszaadott. Tehát ez egy nagyon-nagyon jó használat, hogyha ez egy nagyon hatalmas oldal, egy 10-20 oldalból álló valami, ami egy darab képernyőnyi, és onnan szedett ki információt, akkor azonnal odaugrik, és megmutatja kijelölve neked, hogy mi az, amit felhasznált, tehát így tudod ellenőrizni ezeket a tényeket, hogy tényleg valóságosak-e. Hogyha nem az, akkor egy kicsit lejjebb megyek. Itt, ha narancssárga színnel jelöli ki, akkor az azt mondja, hogy nem találta meg a Google keresővel, hanem ezt ő így gondolja, meg a nagynyelvi modell ezt találta ki, és erre jutott. Itt most szinte mindenre van neki háttérinformáció, amit megtalálunk mindenféle weboldalakon. Látjátok, NASA, ez is NASA, webteleszkóp.org, BBC-nek a lapja, nézzük meg a BBC-t. És igen, tényleg itt van lilával kijelölve az, amit megadott nekünk érdekességet. Ez egy nagyon-nagyon jó funkciója. Akkor például meg lehetne kérdezni, ugye hozzáfér a Google táblázatainkhoz, hogy mi az én utolsó Google táblázatom. Ugye elméletek hozzá
hozzáfér a Google Workspace-hez, és szépen kirakosgatta ezeket a Google táblázatokat, amiben van igazság, és tényleg vannak hasonló táblázataim, nem feltétlenül ezek a legutolsók. Tehát itt ez 2017-es, az biztos, hogy nem igaz, tehát ez is megint működik is, meg nem is. Ami nagyon érdekes, tehát például mondjuk az előzőnél, ha megkérdezem még egyszer, nem is kell megkérdezni, hanem ide feljebb megyek, van egy ilyen, ugye, hogy tudjuk értékelni, hogy jó vagy rossz válasz volt-e, de van egy sokkal izgalmasabb, ez a share, ami chat with workspace source, can share chat with workspace sources. Aha. Ugye, hogy a workspace-es source-ot nem tudja megosztani. Akkor nézzük meg, hogy nyitunk egy teljesen újat, és ott kérdezzük meg ezt. Ez nem fogja a workspace-t használni, tehát nem fogja egyik szolgáltatásunkat sem használni, mert hogy meg tudjuk osztani az adott chatet, ami éppen diskuráltunk vele. Itt, ha megnézitek, van egy megosztás gomb, és a share-rel meg tudjuk osztani másokkal, egy publikus linket létrehoz. Oké, kimásoljuk, és nyitunk egy private ablakot, hogy nehogy legyünk ugye belépve, megnyitjuk ezt a linket, és ott van a beszélgetés. Tehát, hogyha volt valami beszélgetés, mondjuk egy programkód, vagy egy javaslat egy utazásra, hogy szeretnél elutazni, keressen neked éttermeket, szállásokat, stb., és ezt szeretnél átküldeni a barátaidnak, akikkel utazni akarsz, akkor nem kell kikopizgatni onnan a szöveget, meg minden, hanem fogod, megosztod ezt a chatnek a linkjét, és ő tudja majd folytatni a konverziót ebben a chat ablakban, és látni fogja az összes információt, amit neked is kiírt. Tehát ez egy elég jó funkció. De van még itt egy érdekes mellette, ez a Modify Response, tehát hogy a választ tudjuk módosítani, tudjuk rövidebbre venni, hosszabbra egyszerűsíteni kezdőknek és profiknak. Tehát nézzük meg, hogy mondjuk azt szerintem, hogy rövidebb legyen ez a válasz, hogy ugye érdekes tényeket közöljön a James Webb teleszkópról, elméletileg most sokkal kevesebbet, vagy tömörebben kellene neki kiadnia a számunkra. Hát, nem mondom, hogy sokkal tömörebb lett. Azt mondja, hogy legyen sokkal inkább kezdőknek a szöveg stílusa. Igen, a legnagyobb és legjobb. Igen, teleszkóp, hát ez tényleg sokkal egyszerűbb a szövegezés. Igen, ez jó. Tehát ez tényleg jól működik. Ez jó ugye összefoglalóknál, vagy bárminél, hogy egy kicsit szeretnéd változtatni, hogy milyen legyen, amit visszaírt információt, vagy összegzet, akkor ez a funkció jól használható. Illetve ugye a copy ki lehet másolni. Tehát jelenleg ezekre képes, ezek azokra, amikről találtam mindenféle bejegyzéseket a Twitteren, mindenféle AI-jal foglalkozó emberektől, hogyha tudtok valami jó ötletet, hogy mire lehet használni, akkor azt osszátok meg kommentben, hogy mások is ki tudják próbálni, és ők is hozzáférjenek ehhez a lehetőséghez. Hogyha van egy jó ötleted, írjátok meg kommentben. Hogyha tetszett a videó, lájkoljátok, hogy máshoz is eljusson, mert különben a Google keresője soha senkinek nem fogja ajánlani. Ha kommentelitek, az még jobb, mert akkor még nagyobb eséllyel ajánlja másoknak is a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornára, és akkor értesítést kaptok mindig a legfrissebb videóktól. Megpróbálok minden héten újabb és újabb anyagokat feltenni az AI-jal kapcsolatban. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót. Sziasztok!